Szeretettel köszöntöm a kedves vendégeket! A 8. osztály előadásában Petőfi Sándor János Vitéz című elbeszélő költemény javított változatát láthatják. Kérem, nézzék meg! Hát ebből a darabból kiderül, hogy az élet nem egy habostorta, és továbbá az, hogy minden 8-os tündér. Jó szórakozást! Tüzesen süt le a nyári nap sugára az ég tetejéről a juhász boltjára. Felesleges dolog sütnie oly nagyon, a juhásznak úgyis nagy melege vagyon. Jönnek gyöngyháza! Lelkem Iluskája! Ó, Jancsi, meg hát! Mondaná Iluska, ha a mai korunkban élne. Most azonban, mélyen elpirulva, szempilláit sűrűn rebegtetve, olvadozó, szerelmes tekintetet vetett Jancsira. Gyere ki, galambom! Gyere ki, Gericé! A csókot ölel, és mindjárt elvégzem! Hanem aztán a boszorkány sincs itt a közelben. Ne hagyd, hogy szeretőt halálra epedjen! Továbbiakat bemutassuk önöknek, de tovább bonyolódik a történet. Jaj, neked, Iluska, szegény álva kislány, hátad mögött van már a dühös boszorkány. Megstán, teremtés! Jalálkozos már! Ilyen feste nekünk! Világok csúcsjára! Hallják most már elég! Hallják, ilyen csaj! Fogja be a száját, vagy majd betapasztjuk! Ekképp szólt Jancsi, reszkető kedvesen édelmezés. És sok előadásban szerepel aranyos kisgyerek vagy kiskutya, mert így a siker biztos. De milyen hatásvadász módszerekkel nem élünk. Nekünk minek? Habár talán a kutya szerepeltetése indokolt lenne. Bodri, gyere be! Jaj, de aranyos! Jaj, hogy egyenek meg! Hát egyenek meg a kínaiak! Kutyuli-mutyuli! De a kutya megvolt, a siker biztos, Bodri, takarodj! Mehet! A szerelemtől nem csak az eszét, hanem a bárányok is elvesztettek. Nagyon elszényt tönkörödött. Elindult megkeresni a bárányot. Elérkezett Betlen városába, ahol találkozott első oroszlán szagú Leóval. De ő semmi nem tudott a birkákról. Megint nagyon elszentődött. És megint elindult keresni a birkáit. Hát elérkezett Magyar Décsébe, a Muszkabárba. Bánatába elhatározta, hogy a depresszóba iszik egy melankóliát. Inkább pálinkát ivott. Egyet, kettőt, 10, és rögtön, mintha felért birkákat kezdett volna látni. És örömében táncra kerekedett.
a megmaradt nyáját hazafele hajtja. Gyertek, Tuskanyék, gyertek! Ne maradjál vakarba, gyertek már, hogy pillanat. Gyertek! Gyertek már! Hol mindannyian mentek ebbe, gyertek! Hopp, gyertek! Hopp! Be akartok jönni? Beengedják benneteket? Várj, akkor megszámolnak. Sose olvasom itt a szkelmet, gazdurak. Ha mi tagadás benne, észre meg ilyen nagy híja van. Ne bolondozz, Jancsi! A tréfát nem értem. Tréfa. Amíg jól van dolgod, fölnegeljez mérgem. Kisült, hogy korán sem tréfasága beszéd, Jancsi gazdájának majd elvette az eszét. Vasvillát! Passzukon keresztül! Ezért tartottad! Ezért tettelek! Sohasem tűnik el hozzá! Jancsi gazdájából így dőltek a szavak. Ti meg birkák, mit álltok itt? Menjetek ki! Jancsi elbújdosott Iluskához, majd elbúcsúzott. De éjszappal lát éve, esőben, terhelő hőségben. Míg egyszer csak egy zsivánkonyához érkezett. Igen, egy zsivánkonyához érkezett, amit ma úgy hívnánk, hogy nem fair van. Na, itt van ez a hegyke gyerek. Szerencsétlenségnek embere ki vagy te, hogy lábad mered tenni a küszöbre. Rablás, gyilkosság, nekünk tréfa. De még tréfának díja a gazdag pénze. Ez itt ezüst, az meg arany, látod? Nos hát elfogadod a cimbaraságot? Hát persze, hát jogos. Mondtuk, hogy az élet nem havas torta. Furcsa dolgok jártak Jancsi lelkében. És tettetett jókedvel szólt. Ilyen képpen. Cimborátok vagyok, itt a kezem rája. Rút életemnek ez a legszebb órája. Akkor hát áldomás. Lefelékig, lefelékig, ott szívott őket mire, váljék egészségére. Most mindenki, lefelékig, lefelékig, most szívott őket mire, váljék egészségére. Megtöltöm Darisznyám, s hazaviszem neked szerelmes Iluskám. Cudalmas dohánynak nem leszel többé rabja, s feleségül lesznek, Isten is akar. Isten teremtő, ha így beszélek én itt. Zsiványoknak figyelmel átkozott pénzit. Hozzájuk se nyúlok, én azt nem tehetem. Nincs megromolva a lelki ösmeretet. Ez a Jani, ez hülye gyerek. Nem? Átalakította, amit lehet, bár felgyújtani egyszerű lett volna. Megsegíti a legizanitelt, a rezsit csökkent, bevezeti a bankadót, és csökkenti a bankadót. És így megalakul az első fel. De a megpróbáltatások csak ezután következnek. Katonák jövének, gyönyörű huszárok, a napfénye ezek fegyverét csinálok. A kegyelmetekkel egy sorba lehetnék, a ragyogó nappal farkas szemet néznék. Állj be, Jancsi katonának, jobb dolgod lesz, mint a várnak. Nem kell kaszálni, kapálni, csak a lányok után járni. Hey! Cifra beszéd lenne azt elősorolni, a veres nadrágba mit érzett Jancsi? Mit érzett? Örült, hogy katona lehetett. Menjünk Franciaországba! Vívtam életemben sok nehéz csatát,
Átkergettek engem árkombokronás. Ütközetet sose nyertem, bármi jó volt, csak a tervem. Helyben hagytak mindig, jaj! Jaj! Nem fáradjon felség, ami nem megy, azt ne erőltessük. A vernyákolása nélkül is elmegyünk a törökökhöz, kiszabadítjuk a lányát. والأحباب جرحوه هم اتهنوا فرحوا وغنوا وأنا غنيت ظلموه قلبي هو عبدي هو الأحباب جرحوه Szerintem miért van ez a Lajos király évig élő lapolós batyjában? Várjál! Azt hallottam, azt nevesgetik, ő a napkirály. Hát elég hülyén néz ki. Jobban járna a hátadba vásárolnak. Mehet. Na állj meg, Alibaba! Add vissza a napozós király! Ő felségének, lányának a mosógépét nem adom! Akkor szakítok, szakíthatunk! Ó, Jancsi, lamul! Már megtévesztő a hasonlóság, nekem csak is fiúska kell. És a napozó előléptette Janit János vitézét. János vitéz gazdagon megjutalmazta. És így rohanvást indult haza a temérdett pénzzel szerelmes iluskájához. Természetesen tengeren, mert Petőfi szerint Párizsból Magyar Bécsében így a legrövidebb. A tenger hatalmas hullámokat vetett, János vitéz úgy érezte magát, mint egyesen a szilveszter éjszakán. Elég az hozzá, hogy sokáig hánykolódott, és ráadásul még el is süllyedt. Ezek szerint az utazás tartogatott apró meglepetéseket. Nagy nehezen a Griff fapados légitársaság segítségével elérkezett kis falujába. Ezek a gondolatok jártak a fejében. Nem hozok aranyat, nem hozok kincseket, de meghozom régi hűséges szívemet. És ez elég neked, drága szép iluskám. Tudom, hogy nehezen vársz te is már rám. Hát ezután egy hosszú, szomorú történet következne. Többek között az is, hogy nyugszik a csendes temetőben. De ezt nem fogjuk előadni, ehelyett egy karaoké szám fog következni, de ezzel is segítséget szeretnék kérni önöktől. Térd, taps! Térd, taps! Térd, taps! Jó, nagyon! Mindenki! Térd, taps! Térd, taps! Térd, taps! Jól áll a láncol? Nem követik? Ó, folytassuk az irányba. A szakán is jól áll. Ez se elég? Na jó, akkor gyertek. Szép Iluska feldobta a bakancsot, soha többé nem eszik már narancs. Haláláig kötölte a bimba. Törje ki a válogatott lavat. Jancsikája végtelenül szomó. Mivéletlen megy a szobikotó. Kép a síról fekvés akar királyot, s bánattába bejárja a virágot. Yes! Rendegért vágott. Mindenkit megölt, akivel szembe találkozott.